Beismerte a miniszterelnök a tavaszi országgyűlési választások megnyerése után az MSZP frakciónak, hogy tudatosan végighazudták az első Gyurcsány kormány időszakát, miközben az előző ciklusban nem csináltak semmit. A Magyar Rádió birtokába került hangfelvétel május 26-án készült Balatonöszödön, 2 nappal azelőtt, hogy az MSZP és az SZDSZ aláírta a koalíciós szerződést. A szocialisták ezen a 2 napos frakcióülésen tárgyalták meg a készülő kormányprogramot is. A szöveget most vágatlanul, teljes terjedelmében hallhatják. Felhívjuk nézőink figyelmét, hogy a miniszterelnök szájából időnként trágár kifejezések is elhangzanak. Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó 1,5-2 évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi azt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a Magyar Szocialista Párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk, azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást a végére. Semmit. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? A miniszterelnök adásunk idején Győr-Moson-Sopron megyében kampányol, a kormánypártok vezető politikusai pedig egyelőre elérhetetlenek.